Sziasztok, Zsolt vagyok. A mai videóban az Easy Freed K10 elnevezésű legócóbb ilyen AliExpress-es 3D nyomtatót fogjuk kipróbálni. Mindjárt kicsomagoljuk, megnézzük, mi van benne, összeszereljük, és használom is majd. Csapassuk! Kinda feels like this. Oh, hey, would you stay with me till the sun goes down? Being with you is so easy. Hey, if you want, honey, you can stick around. I don't know what it is about you, but you look so fine, riding shotgun in my car, top down when driving on the highway. The wind in our hair makes us look like movie stars. And you make me sing, yeah. Ooh, you make me sing, yeah. Oh, you make me sing, yeah. Ooh, you make me sing, yeah. Come on. I just wanna be close to your body, close to your body, close to your body. Oh, I just wanna be close to your body. Give me some sugar, honey, close to your body. Oh, I just wanna be. Oh, I just wanna be. Hey, what you say? Wanna stay in a hotel? Champagne and room service all night. Girl, I know this ain't no plaza, but I think we'll be alright. Ooh, come on. Isn't this really what life is all about? Doing what you can to have a good time. But baby, when I'm with you, I have the time of my life. Oh, you make me sing, yeah. Ooh, you make me sing, yeah. Come on. Oh, you make me sing, yeah. Ooh, you make me sing, yeah. I just wanna be close to your body, close to your body, close to your body. Oh, I just wanna be close to your body. Give me some sugar, honey, close to your body. Oh, I just wanna be. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body, you're so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now, and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag, it's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. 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 Lose control of myself, can find you anywhere. Been trying for too long. I give up, I'm out of luck. Been looking everywhere, it doesn't make sense, no. Cause I need you on the dance floor. 4 a.m. and we go home. I guess it's history now, and I shouldn't care, but it still hurts.
No, fiúk, lányok, ahogy láthatjátok, hát már egy jó pár hete használom. Vettem hozzá extra cuccot ugye a nyomtatáshoz. Itt van a kis műanyag technika. Igazából csak PLA-hoz lenne maga a nyomtató, tehát a gyári leírása csak azt említi, de én vettem hozzá PETG filamentet is, és hát azzal is szépen hát szépen, na, mihez képest, árához képest, tehát tényleg, hogy a legolcsóbb. Most ugye, amit láttatok a videóba, ez a kis rakéta volt, ugye ez pikpak kinyomtatja, de azóta a gyerkőcnek nyomtattam ilyen kis aranyos madárkát már vele, meg cicát, most annyira sok biztos nem fog látszani, mert jó messze vagyok, valamint kacsát, ami úgy néz ki, mint a kötött lenne, egy kötött kacsa. Ugye ez most azért lett kétfajta, mert használtam a zöld PLA filamentet, és amikor, hát így látjátok, ilyen darabokba vágva használom, amikor kezdett elfogyni, akkor malacon volt, mert pont nagyjából a fejéhez ért a kacsának, akkor a gyári, ami még megmaradt a kis rakéta után, meg néhányat még nyomtattam így kamerán kívül azért, akkor elkezdtem egyből befűzni, és akkor tudta azzal folytatni tovább, és amikor a fehér gyári elfogyott, akkor ismét a zöldből, a PLA-ból fűztem bele, úgyhogy végül is egy ilyen kötött kis kacsa lett belőle a sapkába. Kis cuki egyébként, relatíve masszív is. Valamint, ahogy láthattátok, ugye eltört az ilyen kis automosó kefémhez a gyári adaptere, az is egy 3D nyomtatott adapter volt. Nyomtattam ki egyet, hát már mindenféle beállításokat teszteltem, az egy 3 falu 30%-os ilyen kitöltöttséget használ, de csináltam például, ezt még nem próbáltam ki, hogy működik, mennyire stabil, ez egy 5 falu 95%-os kitöltöttséggel, aztán van 3 falu 100%-os kitöltöttséggel, hát majd ezeket kipróbálom, ha a másik eltörik. Igazából így eljátszogatok vele, teljesen új nekem még ez a 3D nyomtatás, abszolút semmit nem tudtam róla, úgyhogy még most tanulom ezeket az alap dolgokat, de mondom, annak ellenére, hogy PLA-hoz van csak, a PETG-t is szépen kinyomtatta, ugye a megfelelő beállításokkal, az Ultimate Cut, azt hiszem az Ultimate Cut nevezetű szoftvert használom a felszeleteléshez. Ami gyárilag jött vele, az az EasyWare nevezetű. Könnyű használni, de a minőség az olyan szó-szó. Az Ultimate Cut-tal sokkal szebben tudtam megcsinálni. Ezt leszámítva, hát már vennem kellett hozzá ilyen kis lemezeket az aljára, mert ahogy látjátok, ezt is megfogja, de már itt a régebbi, hát ezt is megfogta, a mindenféle anyag, még a PLA is, és hát főleg a PETG az fel is tépi. Na de hát megint csak egy ilyen ócó kategóriás, valami 25 000 forint körül volt, és nem is tudom, talán 3 vagy 5, 3 extrát vettem, meg még vannak ezek a mágneses motyók alá, mert ugye mágneses a technika. Összesen megint valami 5000 pár száz forintért. Most így megismerkedni a 3D nyomtatással szerintem arra tökéletes, hogy lássa az ember, hogy ez bejön-e neki, nem kell egyből a több százezres készüléket megvenni, aztán rájössz, hogy ez nem neked való, és utána meg ott állsz a technikával, aztán apró pénzért el kell, hogy add, vagy pedig fogja a port. Nekem bejön a dolog, szerintem valamikor majd beszerzek egy sokkal jobbat, vagy ha esetleg van valami lelkes támogató cég, akkor nyugodtan küldhettek, és majd próbálgatom. De nekem úgy bejött, ahogy mondtam, nem csak a kis gagyi felesleges motyóknak a nyomtatására, hanem már tényleg használati eszközt is nyomtattam vele, ami így nekem jól jött. Úgyhogy mondom, összességében árához képest kell nézni, ilyen kis motyóknak, tanulógépnek szerintem teljesen jó. Értelemszerűen vannak ettől sokkal, de sokkal jobbak. Nekem is még rengeteget kell tanuljak a 3D nyomtatásról, de igazából tetszik eddig, amit próbáltam. Úgyhogy hát nyugodt szívvel tudom ajánlani ennyi pénzért, gyerekeknek is legalább, hogy eljátszani vele például, meg inkább tényleg ilyen tanulógépnek.
Úgyhogy ezzel a videó véget is ért, ha tetszett, küldjetek rá egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, még nem tettétek volna, és nyomjátok meg a kis csengettyűt, így nem maradtok le én és ehhez hasonló videókról. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és kívánom, hogy legyen szép a napotok. Sziasztok!